megvan minden. Kulcsok megvannak, úgyhogy... Hűtő, csak ez az egy vonal fülkébe? Tehát nincsen benne gyárilag, ezt neked kell. Ebben gyárilag nincsen. Aha. De ez kicsit nagyobb is, mint a gyári, meg jobb is. Szerintem, de... Útvonal ilyenkor, hogyha speciális lenne az útvonal, azt valaki elmondja egyébként neked, hogy arra nem menj, mert fák vannak, tehát kiad egy ilyen... Ezt ők se tudják, tehát igazából nem tudják. Menet közben derül ki. Tehát itt még egymásnak átadjuk, hogy figyelj ide, arra ne menjél, mert arra fás, vagy csak arra üresen tudsz kimenni, vagy arra van egy alacsony híd, arra ne menjél, ezt egymás között. Elméletileg van egy olyan magyarországi térkép, ahol be vannak az összes híd be van jelölve, ha most ugye 4 méterig nem probléma, mert 4 méter az a szabványméret. Nekünk van túlméretes engedély 4-20-ig, meg 20 méter hosszú, 22 méter hosszúságig, de az nem azt jelenti, hogy mehetünk arra, amerre nem szabad. Na, akkor ezt tartunk, srácok, az utunkra egy nagyon picit a Ferda kamera azért van, mert itt hátul tudtuk rögzíteni, és ebbe nem mindig van úgy, ahogy mi szeretnénk. Tettünk ki egy másik kamerát egyébként kívülre is, úgyhogy vannak külső felvételeink is. Szóval megteszünk mindent azért, hogy jó legyen. A hang remélem, hogy jó, mert ugye otthon hagytam a hangtechnikát. Éjszakai munka nem is nagyon van. Éjszakai munka, hál' Istennek nincsen. Tehát nincs ilyen vasárnap este 10-es indulás kifelé? Hát vasárnap, ha külföldre megyünk, akkor van. Aha. De csak azért kell vasárnap este elindulni, vagy esetleg hétköznap délután 4-kor, 5-kor, amikor készen vannak a papírok, mert van egy megegyezett időpont, hogy ha én innen vasárnap elmegyek, akkor nekem keddenre kell pakolni. Na most a hétfő reggel megyek el, és sokan vannak a határon, és nem érek oda kedden, akkor hol voltam. De jó, oké, sokan voltak határon, de ezt nem lehet mindig határa fogni. De nincs is vele baj, egyre kevesebb van belőlük, mert a bulgárok, makedónok elviszik maguknak a autókat. A kamion az hány éves? A kamion decemberben lesz 3 éves. Tehát az első között jött ki ez az új az MP4-es fülke első közötti teljes komplet szerelvény. Beadtuk itt a portán a kijelentkező papírt, megnézik, átnézik, hogy darabszám stimmel, típusok stimmelnek, tehát nem fognak felmászni tényleg az alvásszám, minden stimmel, azt nekem kell megnézni, ezt én felelek, a többi az meg a portái. Átnézik és nyílik a sorompó, akkor már szabadok vagyunk és mehetünk az úti cél felé. Okay. És akkor a nulláson megyünk? Megyünk körbe a nulláson, mert ugye ebben a szerelvénnyel ki vagyunk tiltva Budapestről. És bízom benne, hogy dugót nem kapunk. Hát nem. Mert én nem nagyon tudtam ugye kerülgetni, mint mondjuk nem. Én még a gyermekek Ponyván voltam, a fák miatt. Ugye az előző videóban volt erről szó, hogy ha belógnak a fák, azért itt a szállítóknak akár meg kell állni és le kell nyesni a fákat, igaz? Tehát van nálam egy rendesen ilyen cucc egyébként, amivel tudod vágni? 2 hete Németországba. Igen? Mentem egy kereskedésbe, onnan hoztam egy autót, és az nem lett volna nagy baj, hogyha nincs a fele út lezárva, mert útépítés volt, vagy ilyen csatornáztak, és át kellett menni a másik oldalra annyira, hogy ott viszont belógott, és sajnos föl kellett mászni, és levágni az ág. Egy nagy ág lógott be, levágtam. Mögöttem a személyautósok hűmögtek, de... Nem tudják szerintem, hogy mit csinálsz. Mit csinál pont egy olyan volt egy személyautós, aki mikor kanyarodtam, maga elé engedett. Aha. És mikor megálltam és kérdezem, hogy mi van, hát én próbálom neki, most nem akarok magyarázkodni, mutatom neki, meg látja, mászok fel a tetőre, meg vágom le, és akkor látta, hogy mi van, és tényleg... Hát ha leesik neki tényleg egy nekem még mutogatnád az olló jeletet, hát most mit gondolnék? Hát azért mondom, hát, de mikor másztam föl, és hogy látta, hogy töröm az ágat, akkor látta, és nem szólt semmit, utána szépen elment. Hát. De most majd amikor megyünk az Zaj utcával, hát most nem tudom, hogy arra menjünk, hogy kerülni kell a fát, ha meg szembe jövünk, akkor meg
akkor meg a belső sávból kell jobbra kanyarodni. Melyik a jobb? Sajnos ebben a szerelvénnyel ez összecsukva 1875, most durván 2 méterre vagyunk hosszabb, úgyhogy még a méretben benne vagyunk, nekünk Magyarországra kimondottan van egy hosszúsági, magassági engedélyünk, tehát mink a főútvonalakon, meg olyan helyeken, ahol autókat viszik oda, mindenhova mehetünk. Azt már láttam, hogy a Szlovéniában szoktak ezzel szórakozni, hogy állítják meg az autószállítókat, hogy méregetik hosszra. Elvileg, hogy... A szlovénok? Igen. Talán én nekem ott tűnt, régen, hogy nagyon sokat olaszoztam, ott láttam, hogy... Mostanában nem. Nem? Jó, ez régen 2005 környékéről beszélünk. Most azok leszoktak, mert ugye, ha az országban megengedik, hogy milyen méretűek mehes, akkor abban nincsen probléma. A túlmérettel abban lehet probléma, de ez egy standard, hogy tehát hivatalosan meg van engedve, vagy amilyen hosszú kamion, plusz még 2 méter lelókat. Ez olyan, mint mikor a platóról hosszú anyagot visz valaki, és akkor úgy mondják, hogy lelókat 2 méter, vagy ha nincs még 2 méter plató, akkor a platónak a fele lókat túl, igaz? Na de itt azt mondják, ha 2 méter túllóg, akkor nem szólnak semmit. És akkor lehet menni. A csehek inkább, akik meg vannak sokszor labosodva, azok nagyon sűrűn mérnek is. Főleg amelyik itt elő kicsit kilóg, azt már ők már veszik ki, mert szeretnék, mert abba bíznak, hogy hátul is kilóg. De volt, amikor Németországból hoztam olyan rakományt, hogy ránézésből húha, és kivettek Lipcsénél 2 rendőr, minden papírt elkértek, és akkor na, most jön a mutatvány, magasságmérés. És csodálkoznak, hogy 4 méter. És nem értik, hogy mit 4 méter, csak ez a nagy terepjárók, vagy hát nem is más terepjárók, igen. Mert régiekben nem lehetett még süllyeszteni, vagy? Igen, és akkor mikor oda ment, és akkor azt mondja, aha, speciál, mert hogy vannak azok a süllyesztők, és oda tényleg be vannak süllyesztve, hogy rendesen, és 20 centiket el lehet úgy csalni, hogy és az a 20 centi pont, hogy nem 4 méter 20 magas vagy, hanem 4 méter. Megmértek hosszát, az is benne volt, visszaadott minden papírt, és azt mondta, további jót. És nem kötekedett, és nem keresett más problémát, hogy hát valami valami nem stimmel. És te hogy látod egyébként, többször olvasom most a neten, hogy hát ez a kamionozás már nem az, mint régen volt, régen sokkal jobb volt, neked mi a véleményed azért? Te mikor kezdted ezt az egészet? 91. November 1-én jöttem ide dolgozni, hogy akkor meg nem volt ünnepnap. De várjál, ez az első munkahelyed is, vagy nem? Nem, én előtte, nekem a szakmám mezőgazdasági gépszerelő. Én leúztam a szakmámba 8 évet. Hát közben, hogy megnősültem, kellett a pénz, meg hát, és akkor ott más lehetőségem nem volt, és akkor elmentem egy papírgyárba, anyagmozgatónak, úgy olyan helyre utána ráültem egy ifára, de hát avval se volt egy nagy, ott a Dunajváros környékén, mert én Dunajváros laktam akkor, ott a papírgyár környékén nagyon sok lehetőség nem volt az ifával, és jött a rendszerváltozás, a gyerek nőtt, a pénz kellett volna, és hát jöttek a új hullámok, autószállító. Az öcsém már akkor itt volt, előtte nyáron került ide, mert ugye a cég az igazából itt Budaörsön tavasszal indult, ő már májusban volt itt, én meg november 1-ével jöttem, addigra meg volt nekem is a nemzetközi vizsgám, és otthon megbeszéltük a családdal, hogy új lehetőség, próbáljuk meg. És rettentően tetszett, abban az időben meg annyira gyorsan fejlődött minden, meg annyira gyorsan jöttek az új technikák az autószállítóba, akkor a személyautókba, hogy alig jöttük kapkodni a fejünket, hogy hú, már megint újfajta autókat viszünk, és azt vettem észre, hogy itt vagyok 15 éve, 20 éve, és most már november 1-én lesz betöltött 27 év. Kicsit vannak egy kicsit a huppik.
És szerinted mitől volt régen jobb? Mert az biztos, hogy ugye elment egy jó ide egy olyan németes irányba ez az egész ugye termin. Minden termin. Régen azért nem volt annyi termin. Menjél, rag le, azért jó vegyél ott hétfőn vagy kedden. Ma már minden, ugye az órát kergetjük mindig, senkinek semmi. Ideje nincs senkinek semmire. Talán ez lehetne egy... Hát abban, tehát eleve, ugye kezdjük azzal, hogy nem volt telefon. Azt mondták, hogy nekem menjünk el valahova, fölpakoltuk, elmentünk, odaértünk, lepakoltuk, bejelentkeztünk, itt vagyunk, mondták, hogy mit csináljunk, hova menjünk, jöjjünk, forduljunk vissza, menjünk máshova, azt úgy jöjjünk, hozzuk hazafelé valami autót. De most már jön az SMS, jön az e-mail, már szinte itt van benne a GPS, a nyomkövető, tudják, hogy merre járok, már nem is kell bejelentkezni, csak ránéznek a monitorra, na körülbelül délután 2-re ott vagy, 3-ra repakolsz, akkor ha aznap van, akkor este 6-ra vagy 5 órára mehetsz a felrakóra, ami eleve tudják azt, hogy odaérsz vagy nem, ha nem, akkor hónap reggel 8-ra jelentkezzél, ami ott van 100 km odébb, ott pakoljál meg, az gyere hazafelé. Tehát föl van gyorsulva. Tehát a megkötött idő, rettető nagy forgalom van, sokkal nehezebb tartani az időt, és tényleg olyan, nem tudok hirtelen jó szót mondani rá, hogy benne vagyunk a húsdarálóba, időre men, időre. Tényleg régen mondjuk láttunk egy kamionost, egyből az jött le, hogy egy tiszteletben álló ember, ugye, mert ő kamionos, azért biznisz is volt régebben, talán lehet emiatt is jobban szerették, hogy keresték a társaságát, fenne tudja, de úgy mégis, hogy felnéztek rá, hogy kamionos. Hát ma mondjuk darab. Hát de igen, de akkor sokszor azért volt jó a kamionos a régen időkben, hogy elment Németországba, tudott hozni olyan árut, amit nálunk Horizon volt, nem volt farmer, vagy tudott hozni farmert, ellátta jó pénzét, de hát már mikor én kezdtem 91-92-ben, akkor már ilyen, akkor se volt ilyen, hogy most lehet csinálni. Most elmondhatom, hogy elmennék Kölnbe, vagy Düsseldorfba. Igen, ott vagyok a városnak a szélén, az autógyárnál, vagy az elosztóba, leadom az autókat, de már jön a következő, hogy hova kell menni, és nincs idő, hogy most elmegyek, körül sétálok a városba, megnézem, hogy Kölni Dómot azért, na. Hát jó, őszintén a hídról kinézek, látom, igen, ott van a dóm, ennyi. Tehát nem egy nagy élmény, de régen a kamionosnak mindig volt annyi ideje, hogy elmenjen taxival vagy villamossal, tényleg megnézze azt a Kölni Dómot. Hát most már nem olyan világban. Sajnos az időt kergetik ilyen napon. Igen. Én is azt veszem észre, hogy bárkivel beszélek, mindenki azzal jön, hogy nincs ideje, nincs időnk semmire. És ezen talán érdemes elgondolkodni. Hát ugye régebben volt azért, hogy és ugye ez nem csak mindig a munkáltató, hanem sokszor a gépkocsi vezető is valahol tehet róla, hogy ugye ösztönözve volt valami régebben, ugye most már nem lehet ösztönözni a fizetésbe, de ösztönözve volt, hogy minél többet dolgozik, többet teljesít, annál jobb volt a fizetés. És nagyon sokan bevállaltak olyan, hogy figyelj ide, ezt meg lehet csinálni, és megcsinálta 2-szer, 3-szor, 5-ször, 6-szorra meg elvárták tőle, hogy csináld meg. Igen. És akkor, figyelj, meg tudtad csinálni 5-ször, akkor most miért nem tudod megcsinálni? Mert most nem a te érdeked? Vagy hogy működik ez? Hát... Jó, ma már mondjuk egy kényelmesebb lett ugye a napi díj miatt, már attól függ, mert van, ahol próbálnak ugye muszáj menned, mert nem tudod elszórakozni az időt, de mondjuk én jobb szeretem ezt a napi díjas rendszert, mint a teljesítmény volt, mert sokszor viszont önhibádon kívül ugye nem tudtál úgy menni, és akkor viszont rossz érzés volt, hogy mennél, de nem tudsz. Most megyek, lesz egy baleset, ott állok 2,5 órosszát, és pont annyi kell, hogy én pont annyi, hogy 6 órára érnék oda, vagy 5 órára érnék oda, 5 óra 5 perccel kereskedésben, mert ugye nem csak elosztóba viszünk, mert sokszor kereskedésekből is viszünk autót. Ha amikor 5 órára 5 perc azt mondják, sorry, már nincs egy átvenni, holnap reggel. És sokszor, ezért is kell sokszor hajtani, hogy de jó van, ezt le tudom tenni, hogy következő lerakó, meg 100 km odébb van, akkor szépen át tudok kocsikázni holnap oda, és akkor onnan indul holnap a napon. Így van. És akkor már lehet tervezni. Keletre, nem is nagyon mászkálsz.
Ilyen keleti fuvarok? Nekünk nincs keleti fuvarunk, régebben volt. Én azért megfordultam Moszkvába, Leningrádba párszor. Volt, aki nekem azt mondta, én nem voltam Moszkvában, én nem vagyok kamionsofőr, tehát nem tudom mi benne a nagy különlegesség. Egy élmény. Kijevbe sokat jártunk Kijevbe. Volt, mikor nagyon sokáig, pár évig volt fuvarunk, és oda sokat jártunk. Tehát tényleg sokat jártunk. Meg kell ismerni. Mindenki mondja, hogy hú, milyen. Pedig nem is olyan. Nagyon sokat jártunk valamikor például Bukarestbe. Mikor először elkerültem oda, hát azt mondtam, hogy talán még egyszer, lehet, hogy nem. És 7-8 évig jártunk oda. Akkor ugye a Lagermax megalakította a román Lagermaxot, és már nem kellett Bukarestbe járnunk, hanem csak ide Aradra, a Arad mellett épült a Lagermax telep, Kürtösen. És már csak oda jártunk le, de azért még eltelt még egy pár év, és csak kisegítésben csak el kellett menni Bukarestbe. És micsoda változás, tehát kimaradt egy 4-5 év, és mentem vissza, és visszaemlékeztem, hogy legelőször, mikor 15 év ezelőtt milyen volt Bukarest, meg most milyen Bukarest, nagyon összeszedték magukat, rendben van. Nincs azon sok szemét. Most nem is azt fog meg, hogy nincs, hogy néz ki a város, hogy milyen épületek vannak. Nincs szemét. Itt pedig hamarosan megérkezünk. És hamarosan érkezünk a Fóti Mercedes szalonhoz, amit most belesünk, hogy menjünk be, hogy tolatva vagy bent meg tudunk fordulni. Ugye belesünk, hogy mi a pálya, mert kifelé tolatni az nagyon rossz. Ha lehet, akkor tolatva megyünk be, mert az a könnyebb, de majd mindjárt benézünk. Mondjuk akkor itt már voltál? Voltam, persze. Nagyon sokan bejönnek a szalomba, ott hagyják az autót, és őszintén gőzök sincs, hogy beállni a parkolóba. De úgy látom, hogy nincs lerobbanva autó, hogy bemegyünk óra, maximum kitolatunk. Szép, hogy írj be. És neked itt akkor bent kell jelentkezni igen, bent van valami áru. Igen, bemegyek a szalomba, ott szólok az információpultnál, van egy hölgy, és akkor szólok neki, hogy szóljon az átvevőnek, és akkor rögtön telefonál, de ha most lehet, hogy észre is vették, hogy jövünk, tudják, hogy azért jövünk ide, mert árut hozunk. És akkor már jön is kifelé. Olyan rugalmasan, nagyon jól szokták kezelni a dolgokat, úgyhogy ebből nem szokott probléma lenni. Akkor van baj, ha az átvevő szabadságon van és valaki helyettesíteni, akkor egy kicsit valamikor problémásabb, tehát időben hosszabb, de amúgy nem szokott baj lenni.
figyeld, látod, azért nem megyünk a szélső sávba. Aha, hát most nézd meg, hát ez... De ez most, jó, de ezt most te tudtad előre, most hogyha így jövök bent, én nekem ez mikor fog leesni, hogy az akkor, mikor ott vagy, ó bakker, ott van a fal, most mit csináljuk? Akkor irányjelző, balról nem jön senki, akkor csak én sörül járok el, én tudom azt, hogy én már nem megyek a bársávba. Igaz, hogy lehet, hogy jön a motoros rendőr, és azt mondja, hogy te figyelj ide. Én megkérdezem tőle, igen, és akkor ott... Aha. És volt már, amikor azt kérdezte, hogy... És akkor mondom, uram, ha maga venne a szalomba egy új autót, és mondja, hogy megkapja a szalomba az autót, és akkor megy átvenni az autót, és mondjuk nem tudják átadni, mert a sofőr jött, és itt megkarcolt a főlő hozta, és megkarcolt a fal, akkor mit mond? De akkor így most elbeszélgettük az időt, de nem jutott volna eszembe, hogy most miért megyünk a belsőbe, nem is figyeltem, gondoltam, hogy megtudod, hogy merre kell menni. Kíváncsi lennék, hogy nézők közül hány ember gondolta, hogy minek mentek ti a belsőbe? És a végén most akkor megtudtátok, hogy ez ezért. Most itt rögtön kimehetnék, most ki is menjünk a szélsőbe. Úgyhogy... Bocs, egyébként aki előttünk megy, rajta van a külső kamera, csak hogy ennyit elárulunk nektek. Tehát hogyha néha a költés távolság nem olyan azért, mert a kamera miatt most egy kicsit így lett összevariálva, egyébként egy különös. Tehát figyelünk egymásra, kapcsolatban vagyunk egymással. Ez a videózás kulisszái mögött. És akkor elvileg a nehéz részen túl is vagyunk, tehát nagyon szuper volt a város, le a kalapba, mintaértékű volt a városon átközlekedés. Itt elmenjünk jobbra az Zaj utcába. Ja, ide a Dunaautóhoz jövünk. Dunaautóhoz, igen. És itt van az 18 márka egy helyen. Itt a végső játék legyen meg. Ugye innen te mész ugye utadra, mi pedig megyünk vissza személyautóval, tehát már nem megyünk veled. Itt bemegyünk a 12-es zónába, de nekünk ide van engedélyünk. Ide bemegyünk. De furcsa ez a tandem így, ahogy... Igen, tehát rá kell hagyni, mert ha nem húzom ki az elég erősen, akkor a pótkocsit, azt ugye én úgy szoktam mondani, hogy vannak ilyen szűk körforgók, hogy pótkocsit áthúzom a világos kerten. Hát meg megrakodva kicsit kellene, nem? Hát üresen is, teljesen mindegy, de ha netán ott még alacsony is egyébként, ugye? És alacsony is, látod itt ezen a fekvő rendőr is óvatosan kell, mert olyan rendőrbe jövünk, a közepe felakad. Ennek pont az a lényege, azért alacsony, hogy minél magasabb autókat tudjunk vinni. És ugye a trend mindig magasabb autók készülnek, viszont eddig elvittük a lapos autóból 8-at, a magasított autóból is el kell vinni 8-at, de csak úgy tudják, hogy a gyártók ráállnak erre a tenderre, hogy hoppá, akkor itt igazítani kell az autószállítókat. És az autószállítók is nagyon sokat javultak technikailag. Most ha nem jöttél volna, nem lettél volna, akkor itt megkérdeztük volna, igaz, hogy hova kell menni. Igen, mert tulajdonképpen, mert itt vannak a szalonok, egyik része. Csak nekünk van egy lerakó. Csak van egy lerakó, itt is van bent, itt is van egy lerakó rész, ide egy másfajtát autót hozunk. Ide beveztük idáig, itt jön az a kicsit egy ilyen érdekes része, látod? Itt is alacsonyan vannak a fák, hát itt őszintén, itt bejövünk ide középre, erre a sávra, és itt jövünk. Mert ott kicsit villogtatunk az emberkének. Bocsi. Tudják egyébként, vagy akkor néznek, hogy van úgy, aki tudja, hogy miről van szó a történet. Hát majd a videónak, vagy láttán átgondolják ezt, hogy akkor ezért van ez, ha ilyet látnak. Van, aki el sem tudja képzelni, hogy mit akarok én ott. A régi kolléga éppen rakodik? Hát most itt van egy kollega, aki nem a legjobb helyen van. Mert nekünk úgy kéne, hogy balra szoktunk állni. Csak hogy ide megállunk, tudod, az a baj, hogy akik jönnek, vennének autóval. Ja, mindegy, mert oda szoktunk állni, van a Skoda, oda szoktunk balra állni bal oldalra, és akkor ha jövünk le egyből, tehát nem kell sokat menni közúton, egyből toljuk le az autót az éve a parkolóba.
Srácok, hát így lemerültek a kameráink, megteltek a kártyáink, rengeteg felvételt csináltunk. Én nagyon remélem, hogy szerintem 2 részt sikerült leforgatnom, tehát nem voltatok csalódottak, és remélem, hogy élménnyel gazdagabban álltok fel a számítógép elől. Még Ferinek van egy autója, ezt megvárom, lehozzuk, jó? Feljövünk ide a szerelvényre és felülre. Írjátok meg kommentben, hogy szeretnétek-e még látni ilyen jellegű videókat, ilyen akár cégismertetőket, munkafolyamatokat bemutatni nagyon szívesen. Ha a cégek is ugye segítenek benne, mint ahogy a Lagermax is segített, nagyon szépen köszönjük a Duna Autónak is a lehetőséget, nagyon szépen köszönöm így Ferinek is a lehetőséget, szóval mindenkinek, aki segített. Szóval Feri, nagyon szépen köszönöm neked, hogy eljöhettem veled, és hogy befogadtál így a nézőkkel együtt bennünket, úgyhogy balesetmentes kilométereket kívánok neked, és nem is tudom, mit kívánjak még. Jó utat a mai napra, jó munkát! Köszönöm szépen! Úgyhogy egy zárszó. Igen? Azok jönnek autószállítózni, ez nem a reklámhelye, hogy kivágod vagy nem minden, aki rettentő nagy türelemmel rendelkeznek, nagy türelemmel és kitartással, és legyen otthon egy nagyon jó családi hátterük. És akkor nem lehet. Ők is lehetek 27 évet, vagy még többet a autószállító szakmában. És jöhetnek akár 20-21-22 éves. Vagy akár a Lagermaxot is, igen. Most lehet, hogy mindig te lesz az egyik betanító, mert szerintem te is szoktál betanítani. Vagy annyira már nem vállalsz, vagy... Lehet, hogy nekem ahhoz nincs türelmet. Nincs türelmet, jó. Okay. De vannak kollégák. De akik oda jönnek hozzám, hogy szeretnének, mondjak róla a véleményt, mi a vélemény, hogy fér föl, hogy lehet elvinni, nagyon szívesen segítek mindenkinek. Oké, rendben. Nagyon szépen köszönöm neked, további jó utat. Köszönöm a lehetőséget, hogy foglalkoztál velem, a szakmával. Oké, rendben, köszönöm, minden jót.